Aki messzivel és itt van velem Bálint. Sziasztok, és jött hozzánk valaki. Vagyis ez a FIFA 12 kapura rugás. Hát ő csatornáján fogjuk megcsinálni, na akkor menjen. Mondom, menjen. Ő gólonként. Az hol ment el? Ficka felek. Te vagy a ficka. Menjen, Te busó! Rárögzítek a kamera. Így, na. Jó, irányítsd, ott kipattan a bal. Oké. És akkor most te fogd. Meg gólonként játszunk. Menjek kicsit közelebb. Eltakarod a pofámat. Én jobban játszok, látszik. Ennyi vagy. Hoppáré. De én rúgtam! Ne, visszajátszás. Ne igyál ilyen sok kávét. Azért hogy bevágtam? Tessék. Bevágtam. Hát én már kicsit gyakoroltam. Jó van, menjen el 5 kilométerre, de... Ez nem volt igaz. Ne fussál, mert oda nem passzolja. Oké. Es! Oké, és fuss! Kipattanó! Nézd, hogy ment be. Nézd, innen, most oldalról izéli. Nézd, ott megy el. Ganja a kapus. Na, én jövök. Tá, húck. Kicsit felérúgtam, nem? Alcatel telefon. Akciós. Hát, csak 80 000. Csak 80 000. Figyelj, így kell. Figyelj, így megfogod. Ó, nem igaz! Kézéli a buzi körmébe. Fogja a vonaj. Ajaj, csak így nem kell utána futnom. Ezt így jó. Na. Kurva, miért fejlesz ilyen jól? Az a gond, 12? Miért? Jó van, na 12-ben az van meccsen, vagy csak így a kapus egyébként. Na figyelj, nem a... Emelek, figyelj. Emelek a súlyt. Ide. Kocse. Azért az gól! Na, add fogom. Azért nézzétek ezt a csodálatos gólnét. Rá zoomolok. Dúr. Na, várjál, megint. Na, te jössz. Ne fussál olyan közelre, mert nem adja oda. Ragad. Uzi! Fogták? Ott megy a labda. Ott megy. Hol a labda? Fut a cigány utána. Innen. Az mellé fog. Beakad. És nem gond! Várjál, megálltunk. Laggos a világ. Kiadja, figyeld. És... Ó, hát az hülyeségnek nem tudnak. De megfogta! Maradj ott! Oda passzolja! Szalé megy! Fickát akartam! De nem! Nehéz ebben nagyon. Ezt jutott ki. Kapás! Na, fussál neki! Na, rúgjad! Kapás, fickó! Irányítsd el valamerre, nyomd meg akkor, amerre rúgni akarod. Ott megy a labda, ott! Kiment. Oké, kiment. Na, jó, akkor ennyi lett volna. Ja, mégsem. Azt hittem. Kiment a hasztatérnek. Nem baj az. Nem fogtam még egy gólt. Ott megy a labda. Hú, de hovás. Igen. Csak egy kicsit. Ding!
Ez nem Messi, ez Rooney. Hát Messi az jó. De ne húzd meg ennyire. Hát Messi, azt hittem, hogy Messi. Ezek túl kicsi. Figyeld, kiadja. És csak rúgjál legyen. Oké, ott áll nagy. Ott repül a labda. Fusson! Biztos gólonként, mert 5 perc. Nézd, én berugom 1 perc alatt. Te berugod 10 perc alatt. Oké. Nem baj. 5,5 perce megy, tehát. Szobla. Benne van! Csak rúgd. Na fogjál. Fickó! Az nem! Nézd, már most visszajátszott, figyeld, ez nem ficca. Na én, figyelj, megpróbálom ficokra. Csak arra, oké? Hány netetek van? Mi? Hány netetek van? Ez a net. Igen. Nem, az wifi csak. De ez is net. Igen. Ez is nekem. Látszik, hogy a középkorból származó, nem ismered a netet. Fussál! Ficok! Fog a cigány. Rá kell zoomolni. Zoomulni. Rooney! Rooney béna! De béna voltál, Rooney! Nem, de Róni az mindig így elcsavarja, nem tudom miért. Innen bú. Miért mindig? Nem bírok rá. Ha nem lősz gólt, én nem tudok ránézni. Nop! Na légy, kérlek, ne nyújkálj! Oké, na. Elindítás, figyelj. Mit csinál ez? Egy lábazog. Ne! Nagy megnyom már, hülye vagy. Na, és hát az elindítás. Csicsinyám! Kimegyek a focipályára. Gyerünk már Szabó Perihez. Nem. Ez nem olyan könnyű. Gyerünk már el. Minek? Próbálni. Azért ez felsős. De béna! Nézd. Béna, nézd. Jöjj. Béna. Nézd. Milyen fasz jött neked? Üzeneted? Aha. Jött egy üzenet. Aha. Három. Miért? Meg volt 3. Miért 3 volt? Oké, elindításnak. Oké, na, innen. Ez mit a szabadugrás lenne? Kivédi körömmel, geci. Mi a faszom van ez már? Jó, nézd, ráviszem. Csak így ráviszem. Megpróbálj minden a fickán. Ha? Na, próbálkozzunk. Nem igaz! Felső kapufa. Ott a lélem szerinted adod el? Nem. Jött, oké, akkor nem. Eltűnt Rooney. Úgy látszik, nem csak nekem kell tart. Oké, na. Ráviszem, ezt berugom. Na, innen. Nézd, ráviszem. Figyeld. 11-es. Menj már innen, 11-es rúgok, oké, kötsze. Gól! Tész? Azért... Hát ilyen közelről, hát nézem, hát ilyen bum. Hogy bevágom? Fogadj! Ja! Nem fogadunk. Itt most be fogja adni. És dont! Kapufát akartam. Önindítás, kapufa.
Van. Te nem bír fickát lőni. Nehéz, mondom. Dú! Fogjad. De remélem, nem. Menj már, mert most nem volt gól, és viccelhetsz. Sima. Ez vagy te, dú. Ez milyen? Rád írtak Skype-on, ha jól hallottam. Nice! Na belogoltál. Meddig veszik még? Oké. Még egyet lövök. Még egyet lő, Krisztián. Ez rákezdünk mondani. Lábújja! Krisztián! Nem látom, hogy löptél. Minek az? Addig, hogy a csóra vagy. Menj már, mert nem fogja odaadni. Nem dumol. Birkózol. Üres kapu! Dur. Oké, mondani akarom, Aha. Mindegy. hogy